Egyre súlyosabb a helyzet közben a határ ukrán oldalán. Az M1-nek nyilatkozott egy Kijevben élő magyar férfi, aki nagy nehézségek árán tudott csak elmenekülni a fővárosból. Az indulás előtt ugyanis felrobbantották a hidat, amin menekült volna. Hallottam nagyon jól a robbanásokat. Testvérétől tudta meg a Kijevben élő Skriá Krisztián, hogy Ukrajnában kitört a háború. Az M1-nek arról beszélt, nem tudta felfogni, ami körülötte történik, de mivel a harcok gyorsan a közelükbe értek, fedezékbe kellett vonulniuk. Egy lépcső alatt, egy beton lépcső alatt töltöttünk 2 napot tulajdonképpen, hagyományosan megélve a mindennapjainkat, tehát étkezéstől kezdve, kutyaetetéstől kezdve, és hát ugye bombariadó közben. Skriá Krisztián az M1-nek arról is beszélt, az összecsapások miatt a menekülési tervet is meg kellett változtatniuk. Megláttuk, hogy a híd az szét van bombázva, és nincs összeköttetés Kijevvel. Krisztiánnak testvérével végül sikerült elmenekülnie, hozzájuk hasonlóan emberek százezrei kényszerültek elhagyni otthonukat. Sokan napokig úton vannak, több magyar szervezet ezért már Ukrajnában is segíti a menekülteket. És akkor most kapcsoljunk a valóságra. Szóval, mondom, 5 percig elmeséltem azt, hogy mi történt velem Bucsában, mit láttam, hogyan menekültem ki, ez a hídról a sztori, hogy felrobbantották a hidat, aztán nem is tudtam arra kimenni, meg stb. És a továbbiakban más volt ugye a message-em, és amikor kijött a program, akkor így megnéztem, hogy van összevágva, nagyon szépen csinálták, ez profik tényleg, tehát kivágták ezt a részt, ahol mesélem, hogy Bucsában, tehát hát ugye voltak robbanások, láttam vadászgépeket, épp a deszantolták nem messze tőlünk a reptérre a katonákat, ugye egész éjjel robbanások voltak, nem aludtam 2 éjszakát, stb. És azután a kérdés, és akkor most hol vagy? Most Kárpátalján vagyok, otthon vagy, igen, otthon vagyok, biztonságban, jó, szuper. Következő videó, Magyarország elindította történelmében a legnagyobb humanitárius missziót Kárpátaljának, kárpátaljai magyaroknak. Tehát az egész úgy volt így összevágva, mint hogyha én itt Bucsában egy áldozat voltam, és ebben a csúnya Közép-Ukrajnában voltam, ahol ölik az embereket, meg valaki valakivel nem érteni, ki kivel háborúzik, és végre valahára én már otthon vagyok Kárpátalján, ahol Orbán Viktor segít nekem. Ez az átlag M1 színvonal. Így volt, ez volt a kép, érted? 25 percig mondtam, hogy... Mit mondtál pontosan? Testvéreim, magyarok, segítsetek, támogassatok ebben a küzdelemben, ne álljatok, ne nézzetek félre, kell ez, magyaráztam, biztos, hogy fontos most a fegyver, élelmiszer, alvózsákok, a katonáinknak erre van szüksége, most védelem alatt áll, Bucsát már tulajdonképpen megszállták, de ellenállunk, meg stb. Én ezeket mondom, és erről beszéltem. Putyint meg kell állítani mindenképp, ez az első számú terrorista, meg stb. Tehát ilyen egyszerű dolgokat mondtam, magyarul, kimenekülve Bucsából, de meghagyták azt, ami kellett, hogy hol voltam, és milyen szörnyű dolgokat láttam, csúnya bum-bum. Most már otthon vagyok, jaj de jó, és akkor és itt vannak a testvéreim, a magyarok. És magyar kormány ez. És itt van a magyar kormány Kárpátalján. Megmentésedre. Végre valahára.